Bakker. Tequila Suicide ala Dagi. Ennyi só elég lesz? Elég. Ki fog dőlni a székre így. Ő így fog visítani valamit, biztos. Rólyek nem fognak hozni, fog kipogni. Ez nekem fog fájni. Már nem fogom, mert nem jó szippantani. Citó! Hol az asztal? Nagyon rossz! Tényleg a falba verés. Az nem volt. A só nem jó, de az nem rossz. Citrom! Nem látok! Ó, basszus!